6 lába van, és mégsem botlik meg. Mi az? Hát a hangya. Mi mindenütt ott vagyunk, mindent látunk, hallunk, épp ezért mindent tudunk a természetről. Az embert is behatóan tanulmányoznánk, de sajnos az ilyesmit a kétlábúak nehezen tudik. Itt az ideje, hogy megosszuk veletek azt a rengeteg tudást, amit a hangyabolyban évmilliók alatt felhalmoztunk. Hangyák mindent tudnak. Majdnem mindent. Mindenki hord valami fegyvert magánál. A mi fegyverünk a rágóink. Persze a rágóinkat nem csak harcra, támadásra vagy védekezésre használjuk, amikor éppen nem harcolunk, ezekkel eszünk, rágunk, vágunk és szipelünk. Játék, ijesztgetés, gyakorlás vagy versengés? Egyszerű dulakodás vagy vérre menő küzdelem? Az erő vagy az ügyesség számít? Netán a kitartás vagy a gyorsaság? Ki lesz a győztes? Azonnal kiderül. Párharcosok. Az egyik legelszántabb tengeri harcost az Adriai tenger mélyén találjuk. A szemes ajakos hal nagy odafigyeléssel építkezik. Kifejlett hímként az a feladata, hogy megfelelő fészket építsen. Ha sikerrel jár, akár 10-15 nőstény is szívesen beleikrázik majd. Növényi maradványokat hord ide a közeli moszaterdőből, és eltávolítja az oda nem illő szemetet. Ám az elkészült fészeknek hamarosan irigyei támadnak. A riválisok, ajakos halakról lévén szó, egymás ajkát megragadva döntik el, ki az erősebb. Az erőszakosabb ellenfeleket csak hosszas küzdelem árán lehet rábírni a távozásra. A győztes hím előtt azonnal tetszelegnek az ikrás nőstények. Elvégre nekik is érdekük, hogy utódaik minél sikeresebb apafészkében nőjenek fel. Grönland a világnak azon ritka tájainak egyike, ahová a zord körülmények miatt mi hangyák még látogatóba is ritkán jutunk el. Az őshonos pézsmatókok viszont remekül megvannak. E fura kinézetű bundás tulokféle 2-3 mázsát nyom, az idősebb bikák még ennél is súlyosabbak. A fiatalabb bikák szinte állandóan rivalizálnak, ám villámgyors összecsapásaik egyelőre csupán komolytalan próbálkozások. Télen a pézsmatulkok fűből, sásból és zuzmóból álló táplálékokat gyakran a hó alól lássák ki. Az erejüket próbálgató rivális bikák sokszor váratlanul csapnak össze. A frontális ütközéssel felérő találkozásnak egyelőre nincsen se győztese, se vesztese. Egyelőre. Hangyatársaim! Ha véletlenül Grönlandra vet a sorsotok, nem ásszatok rá a pézsmatulkok szarvára. Hogy miért? Csak nézzétek meg lassítva is a felvételt. Én addig melegebb vidékre utazom, ahol a pézsmatulkok rokonait látogatom meg. A sebzett kafferbivajbika a kétlábú vadászok szerint az egyik legveszélyesebb nagyvad. Ha az oroszlánokat megkérdeznénk, valószínűleg ezzel ők is egyetértenének. Szarvasmarha rokon lévén a bivajtehenek és a bikák is viselnek szarvat. A bikáké azonban jóval vastagabb, szinte páncélt alkot. A bikák 8 éves korukban válnak ivaréretté. Az idős bikákat kiveti a csorda, ilyenkor kisebb, 3-5 fős csapatokba állnak össze, és együtt járják a füves, mocsaras szavannát. Noha az idős bikák távol élnek a csordától, a csoportjukban való megfelelő pozíció elnyeréséért újra és újra összecsapnak egymással. A kafferbivaj 3-4 mázsás termetéhez képest rendkívül fürge állat. Villámgyorsan szegi le a fejét, támadóját felökleli és megtapossa. E viaskodások azonban nem vérre menő küzdelmek.
valójában csak erőfitoktatások annak eldöntésére, hogy tudd, hogy hol a helyed. A nőstények birtoklásáért folyó küzdelem természetesen nem ismeretlen a madárvilágban sem. Halkan jegyzem meg, hogy ez nálunk rovaroknál is előfordul. A fácánok, akárcsak mi hangyák, az egész északi féltekén előfordulnak úton útfélen. És egy kicsit még arrébb is. Persze ők több nagyságrenddel kevesebben vannak, ám vetélytársaik mégis megtalálják egymást. Ki érti ezt? A színpompás torruhába öltözött 1,5 kiló súlyú kakasok ádász küzdelmet folytatnak a tojók birtoklásáért. Itt elsősorban nem a szépség, hanem az ügyesség és a kitartás számít. És persze a trükközés. Nézzük csak meg még egyszer. Mintha csak az olimpiai vívó döntőben lennénk. Ugrás! Támadás! És visszavágás! A legkecsesebb antilopként is emlegetett impalák, a bokrok, alacsony fák leveleit épp úgy kedvelik, mint a friss füvet, így aztán élőhelyük meglehetősen kiterjedt. Ezért aztán a szavannákon mindenütt felbukkannak, akárcsak mi, hangyák. Ráadásul hozzánk hasonlóan mindig csapatokban járnak. A magányos impala ritka, mint a fehér hangya. A fekete orrú impala élőhelye Afrika száraz, délnyugati szavannáira korlátozódik. Az alfaj egyedeinek szőre jóval fakóbb, mint közönséges rokonaié. Noha csak 2–2,5 éves korukban párzanak először, a bajvívást nem lehet elég korán kezdeni. A párbaj vesztese szégyen ide vagy szégyen oda megfutamodik. Ám mielőtt folytatnánk a harcművészekkel való megismerkedésünket, pillancsunk vissza az eddig látottakra. Az ajakos hal hősiesen védte saját építésű fészkét a betolakodóktól. A bundás pézsmatulkok frontális ütközésébe még a hangyabolyok is beleremegtek volna, ha persze lennének ilyenek Grönlandon, de hál' Istennek nincsenek. A kafferbivajok a küzdelemben jóval kitartóbbnak bizonyultak, mint a pézsmatulkok, ám a fácánok kakasviadala már tétre menő küzdelemnek tűnt. A kecses, ifjú impalabakok pedig felnőtt korukra készülve igyekeztek megfutamítani a másikat. Most pedig lássuk az igazi bajnokokat. Van, aki azt hiszi, hogy a mezei hörcsög a hangyák rokona. Hangyás ötlet, nem? Pedig van benne némi igazság. Mindjárt kiderül miért. Első menet. A hörcsög rendkívül agresszív állat, olykor még nálunk hangyáknál is agresszívebb. A hím szinte remete életet él, csak párzási időszakban viseli el a másik közelségét, és majdnem olyan makacsul védi a területét is, mint mi. Sőt, talán egy kicsit makacsabbul. Még a nála nagyobb testű állatokkal is vakmerően szembeszáll, hát még a fajtája bélivel. A hörcsög egész nyáron át majdnem olyan szorgosan gyűjtöget télire, mint mi, hangyák tesszük. Második menet. Még a táplálékunk között is találunk hasonlót, sőt, mi hangyák szívesen fogyasztjuk a hörcsögök táplálékának maradékát, bár rendszerint nem sok marad. A hörcsög továbbá rendkívül pedáns és tiszta, akárcsak mi. Télire még saját latrinát is épít. A hörcsög ugyanakkor igen mohó állat, a növények mellett megeszi a gilisztákat, csigákat, sőt, a rovarokat is. Úgyhogy hangyatársaim, óvakodjatok ettől a kis méregzsáktól. A déli sarkvidék köztudomásulag nem tartozik a hangyák kedvenc helyei közé. Az itteni létezés ugyanis egyet jelent a folyamatos küzdéssel, az időjárással, vagy épp egymással. A déli elefántfókák csak 1–2 hónapot, a párzási időszakot töltik a parton. A hímek harcra készülődnek, méghozzá nem is akármilyenre. A hárem birtoklásáért küzdenek meg egymással. A fókabikák harca a legádázabb küzdelmek közé tartozik. Szemfogaikkal hatalmas sebeket ejtenek egymáson, és viaskodás közben nem ritkán legázolják,
agyonnyomják az útjukba kerülő teheneket, borjakat. A harc olykor olyan heves, hogy nem ritkán a győztes is belepusztul a kimerültségbe és a vérveszteségbe. Ám ha túléli, övé a dicsőség és a jutalom. Akár 50-nél is több nőstényből álló háremet tarthat. Hagyjuk is őket magukra, és menjünk melegebb tájakra. Az afrikai éjszakában a legtöbb hangya nyugovóra tér, ám vannak lények, akiknek ez a táplálkozás időszaka. Az úton álló egy békés növényevő. Vagy talán nem is olyan békés? A friss sebek ez utóbbiról árulkodnak. A víziló a nappalokat a hűsítő vízben tölti, és éjjel jár ki legelni a partra. A kizárólag növényi táplálékon élő izomtömeg a legagresszívebb afrikai állatok egyike. A csapására tévedt minden nála kisebb lényt legázol, még az oroszlánnal is megküzd. Párzási időszakban pedig nem csak a rivális bikákkal harcol, hanem a kisebb vízi járműveket is megtámadja. Hangyatársaim, ha netán víziló csapást kereszteztek, várjátok meg, míg elvonul a hústorony, különben pórul járhattok. Most is jobban tesszük, ha visszavonulunk. De ha valaki, mi hangyák aztán tudjuk, hogy a méret nem minden. Mi kicsik vagyunk, mégis erősek, összetartunk, segítünk egymásnak, és kíváncsiak vagyunk a világra. Tartsatok velünk legközelebb is, és ne feledjétek, a hangyák mindent tudnak. Na jó, majdnem mindent.